Pénteken az ország legkeletibb csücskébe, Királyhámecre érkezett szlovákiai útja során az olimpiai láng. Sportolók fogadták, akik futottak mellette egy kört a város főutcáján, majd a Millenniumi térre érkeztek. Az olimpiai láng az idén Londonban megrendezésre kerülő 30. nyári olimpiai játékok hírét hozta el jelképesen a bodrogköziekhez, valamint a sport fontosságára hívta fel a helybeliek figyelmét. Treba dať do povedomia mládeže, že olimpizmus to je životná filozofia. To je filozofia, ktorá nám spája tú fyzickú zdatnosť s umom a s umením. Mládež si myslíme, že to dneska potrebuje viac než predtým. Királyhámecre többek között Miroslav Luberda birkózó közreműködésével érkezett meg az olimpiai láng. A sportoló az 1987-es világbajnokságon 4., az 1991-es Európa-bajnokságon 5. helyezést ért el. 1988-ban a Szöuli olimpián is részt vett. Hlavne to priateľstvo, ktoré človek dokáže v tom športe získať, tak je to určite pre každého jedinca ako prínosom do jeho osobného, ako rodinného, pracovného, ale aj priateľského života. Királyhámec a helyi szakközépiskolával közösen szervezte meg az olimpiai láng fogadását. A diákok között sok elkötelezett sportoló van. Foci már rég, kicsi korom óta, amikor megszülettem, szerintem már, meg anyjába is fociztam. A röplabda meg a 4-5 év. A testtartásom is jobb tőle, meg nem vagyok olyan például, hogy kövérebb, vagy mit tudom én mi. Jobban is érzem magam, a sportolok. Kiskoromtól sportolok, focizok, szeretek sportolni. Minden sportban, amiben csak van, benne vagyok. A Királyhámeci szakközépiskola több kísérő rendezvénnyel tiszteleg a nyári olimpia előtt. Június 8-án fogjuk megrendezni már a 4. bodrogközi nyári olimpiát az alapiskolásoknak. Körülbelül 8-9 iskola szokott részt venni ezen az olimpián. Körülbelül 200-250 diákkal. Ezen kívül a szakközépiskola június 22-én 5 napos olimpiai futást rendez. A résztvevők 2124 kilométert futnak majd le, éppen annyit, amilyen távolságra van egymástól Királyhámec és London. Bárki csatlakozhat ehhez a maratoni futáshoz, amelyet a 30. nyári olimpiai játékok tiszteletére rendeznek.